Sziasztok! Viktor vagyok, ez pedig itt egy ilyen kis sorozatindító videó lesz. Amit itt látok előttem, az egy Speeduino motorvezérlő elektronika, amit az autómhoz vettem. Tulajdonképpen mivel hosszú távon nagyobb terveim vannak az autóval, és szükségem volt egy olyan motorvezérlő elektronikára, amiben lehet megfelelően programokat írni majd a következő hardware setupokhoz. És az a motorvezérlő egység esett bele abba a kategóriába, ami nem volt árban annyira fájdalmas még. Az elejéről a sorozatnak igazából már le is maradtatok, mert ez alap nem egyben érkezett meg, hanem az összes komponens külön kis zacskóba volt, és ezeket már összeforrasztottam. De azóta megjött az autónak a gyári csatlakozója, ezt már videóban fogom összerakni alappal, illetve még rá kell erre varázsolnom majd a generátortöltés szabályozó egységet is, és a magas áramfelvételű kimeneteknek is még az IC-t föl kell rakni. Igazából ez az egész sorozat nekem is ilyen tanulós jellegű lesz, még nem csináltam ilyet, még nem is programoztam autót, de végigvettek velem ezen az egész folyamaton, tanulhattuk a hibáimból, elláthattok akár majd a tanácsokkal, hogyha van valaki nálam jobban hozzáértő személy. És hát így együtt majd megismerjük, hogyan működik ez a Speeduino motorvezérlő egység. Igyekszek majd viszonylag sűrűn foglalkozni az autóval és a projekttel, meg majd felpakolni a videókat. És remélem hamarosan találkozunk. Aki még nem hallott a Speeduino motorvezérlő egységről, annak ilyen gyors talpalóba picike információ, így a kinyomtatott kimenetek alapján, hogy igazából az egység képes akár 8 hengerig vezérelni motorokat. Ugye alapból van 4 kimenete, Ignition 1, 4, vele szembe 2, meg a 3. Azok alapon valahol itt helyezkednek el egy pici 4-es. Ezek szekvenciális módban képesek 4 hengert működtetni, személy szekvenciálisba vagy Wasted Spark módban pedig képesek akár 8 hengerig működni. Ugye Wasted Spark módban egyszerre 2 gyertyát üzel, annyi, hogy a 2 hengernek a munkaüteme 360 fokkal el van tolva, azaz az egyik ténylegesen gyújtást végez, a másik pedig dob egy szikrát a kipufogó fázisban is. Ugyanígy képes 8 injektort is vezérelni, de azt is azt hiszem csak abban a módban, amikor egyszerre 2 tüzel, viszont 4 hengernél képes teljesen szekvenciálisan irányítani ezeket is. Rajta van minden szenzorbemenet, szóval rá lehet kötni normálisan a hőfokjeladókat, képes vezérelni a műszerfalon a tachométert, és nyilván erre megy rá a főtengelynek a jeladója és a vezérműtengelynek is a jeladója, hogyha az autótokban van olyan jeladó is, mert az alapján tudja kikalkulálni, hogy mikor kell tüzelnie az injektorral és a gyertyákkal. Alaplapi szinten támogatja a szívósor abszolút légnyomásmérést, amihez egy ilyen légnyomásmérő szenzor van ráintegrálva alapra, és hát ráintegrálhatjátok, hogyha a darabokba veszitek és ti is ráforrasztjátok, de ettől független különálló egységet is támogat egy bemeneten, ami itt található valahol. És akkor nem vagytok erre kényszerítve. Ez 2,5 bár nyomásig egyébként tökéletesen működik. Most a legtöbb ember, hogy turbósít, akkor általában azért nem tol rá 2,5 bárt, szóval ez én nekem is bőven elég lett és kiszolgál. Hát ami még fontos lehet, és nekem is nagyon fontos volt, az az ára. Ugye nézegettem több ecut is, a Max ecukat is néztem, a Megasquirt-eket is, amiket sokan használnak, illetve Motorsport Electronicsnak néztem még ecuját, de mindegyik ilyen 500 font körüli árba volt, és arra ugye még pluszba rá fog menni az áfa, hogyha az ember megrendeli, mert Angliából jön, legjobb esetben is. Szóval az 500 font plusz 27%-ot rá kell számolni. Ez az egész egység pedig így. Ez jelenleg nagyjából 150-160 fontomban van.
Nyilván ez azért van, mert úgy rendeltem meg, hogy nem összeszerelve kértem meg autóspecifikusan, hanem ez a Speeduino alaplap, a 043-as verzió, ami innen még bármilyen autóhoz átalakítható. Vannak különböző autótípusokhoz plug and play lapjaik is, amit megveszel, egyből dobozba van, bedugod, és igazából csak ráhúzol egy alapprogramot, aztán onnantól módosítgatod, meg tuningolod az autót, ahogy szeretnéd. De igyekeztem minél olcsóbbra kihozni ezt a részét, és inkább több energiát fektetek abba, hogy megtanuljam, hogyan kell összerakni, meg irányítani az egészet. Szóval nálam ezért van az, hogy belefutottam már egyből az én autómmal abba, hogy ez önmagában nem elég, hanem kellett hozzá még 10 fontért egy kicsit generátortöltő áramkör, ugyanis a Mazdába az ECU vezérli a generátornak a töltésfeszültségét is. Na de ez van. Szóval az elkövetkezendő hetekben lassanként majd ezzel fogok megismerkedni, meg hát rajtam keresztül ti is. Szia macska! Viszlát macska! Úgyhogy tartsatok velem, és tanuljunk együtt. Kis frissítési projektem, közben nekiálltam nyomtatni egy topot a motorvezérlőnek, mert a gyárival úgysem fogom tudni beleszerelni. Hát ez ilyen belecsúsztatós megoldás lesz. Látszik egy horony, a másik felé a másik, és akkor oda így vízszintesen lesz beletolva a lap. Újabb update, kész a doboz. Igazából egész jól sikerült. Annyi, hogy tanuljatok az én hibámból, megint csak. Hogyha olyan dolgot nyomtattuk nagy méretbe, amilyen sarkos, akkor ne egyből a nyomtatólapra nyomtassatok, hanem a raftot állítsatok alá, ugyanis a warping megjelent a sarkainál, ahogy a műanyag hűlt le, és picikét fölhúzta a sarkait. És funkcionalitásában ez nagyon nem fog beleszólni, igazából csak az én szememet bántja picit, de ennyi. És itt van már ez a két csin, amit mondtam, hogy belecsúszik a lap. Itt túl nem csúszik, mert modelleztem bele ütközőket, és akkor ez igazából így fogja magát, valahogy, így, beleereszkedik, a végén megütközik, utána megy a generátornak a vezérlőlapja, és kész. Innen meg lesz egy véglap még rászerelve, amiben bele lesz rögzítve a gyári csatlakozó, és akkor csak be kell dugni az egészet az autóba. Tetején van két furat, fókuszolni, igen, ez azért van ott, ugyanis nem bízok az alaplapra forrasztott szívósornyomás szenzorba, úgyhogy ez onnan le lesz forrasztva, és nem is ide lesz fölcsarozva, ahol van neki egy gyári furat, hanem oda lesz fölrakva fejjel lefelé, és két átmenő csavarral, meg önzáróanyával lesz lefixálva, és akkor nem lesz az, hogy úristen megmozdul és elpattan a kábel rajta, vagy lecsúszik. Ennyi. Innen is lesz egy zárólap, ugyanúgy ott csak ez a USB port fog kilátszódni, hogy lehessen programozni, szóval igazából teljesen zárt lesz. Igazából eddig nem mondtam, hogy milyen autóról van szó, mert valamennyire rejtegetni akartam a dolgot, aztán rájöttem, hogy nincs értelme titkolni, mert ha titkolom, akkor nem fogjátok ezzel elejétől tudni azt, hogy mihez találhattok ebben a videósorozatban segítséget. Szóval az autó, amihez ezt csinálom, az igazából árulkodója el lehetett a generátorvezérlő áramkör. Ez egy 2002-es Mazda MX-5 NBFL, szóval a második szériás Mazdának a faceliftes változata. Ugye ez azért kell külön generátorvezérlő áramkör, ugyanis a legtöbb autóban a generátornak a töltésvezérlése az külön kis csippel, meg egyéb dolgokkal van megoldva az autóba. Most a Mazdánál megoldották ezt úgy, hogy a gyári vezérlőegység irányítja a generátor töltést is, amihez a legtöbb utángyártott ilyen standalone ECU nem képes. De hát egy ilyen kicsi lappal ezt ki lehet küszöbölni. Ide rá fog menni majd a 12 volt a föld, meg lesz egy field kimenet, ami rá fog menni az ECU-nak a kimenetére, és akkor az megküldje a generátornak a töltéseret, hogy hány volttal töltsön, meg hogy meddig.
Erre is rá lehet kötni a checklámpát, hogyha alacsony lenne a töltés, akkor kivillanjon a műszerfalom. Úgyhogy minden működni fog. Egyelőre ennyi. Közeljövőben megpróbálom beleintegrálni a gyári csatlakozót egy ilyen kis labba, amit ide rá tudok utána rakni. Meg most egyelőre várom az eBay-ről a csomagot, hogy megjöjjenek hozzá a mattagok, amikkel össze tudom kötni egyáltalán. Remélem legközelebbi videóban már egyben láthatjátok, és megpróbáljuk berakni az autóba is egy alapprogrammal. Addig is sziasztok!